fények, kiveri a szemed, ó, honnan is tudhatnád? Káprázatos helyen mennyi csoda várhat rád? Valószínűleg azért is ilyen hosszantartó a sikersorozata ennek, többek között ennek a műnek is, mint ahogy általában a rock and roll zenének, mert a vele egykorúak azok nosztalgiával kezelik, a fiatalok pedig rácsodálkoznak és élvezik, hogy ilyen zene is van. Azért ez egy retro történet, mert ott nosztalgiának mondanám, de nagyon jó, tehát nagyon jó benne lenni, nagyon jó csinálni, és nagyon szereti a közönség és a nyári előadások tapasztalatai alapján. Mindenkit igazából elragadott, vagy megragadott, megfogott ez a zenei világ, és ez jó, ez egy ritmus, ez egy életérzés, ez egy jó feeling. Minden olyan nézőnek, aki szereti rock and rollját, és aki jól érzi magát ebben a zenei világban, egy kellemes, szórakoztató történetben, és tulajdonképpen ma már mondható, hogy örökérvényű rock and roll zenében, azoknak szeretettel ajánljuk, és örömmel várjuk őket a színházban. Mentor, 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 ó, várod szerte széjjel. Mentor, hotel, mentor, mentor, hotel, mentor, ó, tele van szenvedéllyel.